Kezdjétek. Perseus, már kezdtem arni, hogy eltévedtél. Gyere! Milyen híreket hoztál? Jövő szombaton alkonyat a tévében. Én mást hallottam, nagy uram. Dólis az Auror azt mondta, hogy a... Fuck off! Harry Potter bizalmasai úgy vélik, színi miniszt van a minisztériumban. Sok mindent hall az ember, nagy úr. Lesz arról, hogy te mit gondolsz, Pius? Hova akarják vinni a fiút? A p***ába. Ha Potter eljut oda, ott már nem lesz tanácsos megbasznunk. Nem megmondtam, hogy fogd be a szát! Jól érzem, ez... fasz? Igen, nagy úr. És a magja? Ha valaki még nem tudná, ma esti vendégünk Perseus kisasszony, aki nemrég még varázsló volt a Roxford boszorkány és tanár képzőben. A szakterülete a szobás. I would have done whatever, and I just can't believe we ain't together. And I gotta play it cool, cause I'm losing you. I'll buy you anything. Nagini. Vacsora. Kiskorú vagy. Az mit jelent? Hogy a ciniminiszt minden tüsszentésedről tud. Egészségedre teszem étláda. Olyan eszközökkel kell hátulajznunk, amiket a nyomjel nem érzékel. Seprű, tesztrál, stb. A lányomat nem bántott, te szarha! Meg kell basznunk, tudjuk kit. Helyes. És hol van? Nem tudjuk. Tudom, ez elég kevés. Nem kevés, semmi. Okbesémez. Nem lehet itt ráhuló elveszett diadémia. Nem okbesémez. Tudjátok, miről beszélek, nem? Nem okbesémez. Senki se hallott róla. Nem okbesémez. Talán nem is sejtitek, miért hivattalak ide benneteket ilyen későn. Nem okbesémez. Tudomásomra jutott, hogy az este folyamán Ciniminis Roxmorcban járt. Közlöm, hogyha bárki, tanuló vagy tanár, most segbe, az illető büntetése pontosan olyan súlyos lesz, mint az anyád. Körleken kívül, possak! Nincsenek ágyban! Possak a folyosókon! Ott vannak, mert a maga gyenge elmélyű. Mindazonáltal Rustyr a legjobb pillanatban érkezett. Kérem, legyen olyan kedves, és vezesse ki Parkinson kisasszonyt a többi Parkinson komarossal együtt a teremből. Tegye a dolgát, Potter. Én biztosítom a kastélyt. Potter? Örülök, hogy itt van. Tartsd a frontot!
Hogy tudjuk azt megcsinálni? Kérje ki Finn barátja tanácsát. Emlékezetem szerint ő megfelelően jártas a picsában. Lesz a durranás. Ez a beszéd, menjetek! Csát. Tudjuk ki ellen. Nincs tök... És az ő neve Strombezo nyugodtan használja Suilif. Így is úgy is meg akarja majd baszni magát. Veszélyben a Roxford! Basz meg! Úgy vártam már, hogy használhassam ezt a bűbájt. A betörünk. Ezt ki mondta? Én. Jól vagy, Freddy? Igen, szeretem. The Just Matthew Hunt pupjai. Én is. Ginny! Neville! Jól vagytok? Soha jobban. Nem tudod, merre van Luna? Luna? Kedvem lenne baszni, és meg kéne mondanom neki, mert ma éjjel meghalunk. A szemed édesanyádé. Igazán? Mire? Hallgass! A kis túlélő. Hallgass! A szemed édesanyádé. Rejts el őket. És mit ad nekem ezért cserébe, Perseus? Színi miniszt. E perctől fogva. Hallgass! Eljött az ideje, hogy Megölhetem Cícust. nem csalódtam benned. Jól van, Cícus. Parancsolj! Mit számít, hogy elvesztettük Harryt? Harry, hallgass! Sokan megbasztak már. Harry, hallgass! Barátok. Rokonok. Harry, hallgass! Igen. Basz meg! Gyerünk, Tom! Oh, you touch my tra-la-la. Apa, mi lesz, ha a Mardekárba kerülök? Perseus, megbasz. Tényleg? Tényleg. Akkor? Megyek. Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so fuck me.